Emlékszel még a poroló alatti várra, ahol a délutánnak sosem volt ára. Nem volt kijelző, csak a napfény égetett. A szabadság akkor még mást jelentett. A kaputelefonon csak egyet nyomtunk, és már az utcán volt az egész múltunk. Mert nem a kijelzőn éltük a világot, egy gombfoci meccs hozott boldogságot. Az ajándék sem az ártó volt nemes, csak egy tábla csoki, vagy egy rajz, mi kedves. Kulcscsomó anyagban, forra térdeken, így voltunk gazdagok ott és akkor szívesen. Nem vártunk lájkot, ha rúgtunk egy gólt. A legnagyobb kincs egy sima matchbox volt. A takarodó csak egy kiáltás volt a szélben. Mikor anya szólt, hogy vacsora van éppen, akkor még tudtuk, mi a csend és a várás. Nem volt a zsebünkben az örökös vibrálás.